Üdprepperek! Mi az apropója, hogy most ide kijöttem? Több dolog is. Elsősorban szeretném fölállítani a francia idegenlégiós sátramat, ami 2 személyes, de nyilván, hogyha nagy zsákokkal vagy, akkor inkább csak egy személynek elegendő. De ezt majd meglátjuk, hiszen még én sem bontottam föl, még én is most fogok vele ismerkedni, úgyhogy gyertek és tartsatok velem, nézzük meg ezt a sátrat. Na, itt van egy ilyen kis tisztás, és azt hiszem, hogy jó lesz arra, hogy ebédeljünk, illetve hogy bemutassam nektek a katonai sátramat, amit itt a hátizsákon magammal hoztam, alul van fölkötve, úgyhogy gyertek és állítsuk föl előbb a sátrat, mert bár elállt az eső, de bármikor újra kezdhet esni, mert eléggé borús az ég. A sátrat felállítani. Ez egyébként egy retro hátizsák, mint látjátok, már ez már viseltes. Hát ez kb. Olyan 40-50 éves, tehát ez egy régi technika, de még mindig jó. És kivesszük magát a sátor vasat. Ez még teljesen új, tehát ez még egyszer se használt kis sátor szöveg, mármint a sátor tartórúd, illetve a sátorszövegek, és maga a sátor. Nem egy ultra könnyű sátor, de nem túl nehéz, tehát igazából tartós maga az anyaga, egy elég vastag anyagú sátorról lévén szó. Nézzük meg, hogy milyen is ez a francia idegenlégiós sátor. Hát ez lesz itt a alja. Na. Van egy csomó sátorszöveg, illetve van egy csomó parakord. És ez pedig ugye a sátornak a sátoroszlop, amit visszarakjuk, mert ez jól fog jönni később. Na, ez ilyen rugós, tehát gyorsan össze lehet rakni, megvan az első, és itt a hátsó. De szerintem teljesen mindegy, mert egyforma nagyságúak, tehát elő-hátul bármelyik alkalmazható. Na, itt vannak a madzagjaink, és akkor vegyünk egy pár tüskét, és szúrjuk le a sátornak a 4 oldalát. Nézzük meg, hogy melyik oldalán van a bejárat, mert igencsak nem mindegy. És úgy látom, hogy ez úgy van összehajtva gyárilag, hogy be van fordítva az alja. Mert hogy az egész sátornak ez a érdekes gumírozott bevonatú az alja. Gimbalos csodával, de nem nagy sikerrel. Szépen itt kiszúrjuk a 4 sarkát. Nos, és itt van a
cipzárja, az első bejárat. Itt belül van nekünk egy ilyen szúnyoghálós cipzárunk is, és íme még kis sátrunk belülről, de még nincsen ugye berakva az oszlop. Az első sátorrudat. Igazából semmilyen pontja nincsen, egyszerűen csak ezt a keményebb részt kell megcélozni a sátornak a csücskénél, és oda rárakjuk. Végül is ennyire egyszerű. Itt van nekünk egy parakordunk, a leghosszabbat kéne kiválasztani. Ezen a befogón. És kifeszítjük. Nos, elkészült a sátrunk, így néz ki. Ki van feszítve mindenhol, itt hátul lehet látni, hogy ugye kívülről van a sátorvas, és ha megnézitek, akkor látható, hogy minden ilyen feszítési ponton ilyen extra erős varrás van, és a belső oldala is meg van erősítve még pluszba egy ilyen sarokanyaggal. Ugyanígy van itt ezen az oldalt is, tehát elég erősen meg van oldva. És hát maga az anyag, az pedig egy ilyen vízlepergető anyag, az egyértelmű, és belül pedig egy ilyen gumírozott anyagféleség. De nézzük meg, milyen belül. Ugyebár ez itt a mi kis bejáratunk, itt is lehet látni, hogy ilyen gumírozott anyag, kívül pedig ilyen vízlepergető, van egy szúnyoghálónk, ami ugye kiúszható, és itt van maga a sátornak a belső tere, ami igazából elég tágas, tehát ha nem is tágasan, de két ember is elfér itt ebbe a sátorba. Így néz ki a belső része a sátornak. Vannak rajta egy-két ilyen kis anyag lepergések, amik ugye ez egy ugyan új sátor, de maga ez a réteg, ami belülről impregnál, az sérült. Tehát tökéletesen már nem vízhatlan az egész cucc, de arra jó, hogy kimenjünk így nyáron vele így táborozgatni, és mondjuk egy kisebb mértékű esőt azért simán ki kell, hogy bírjon. Itt oldalt, mutatom, oldalt van nekünk egy ilyen kis szellőző végig, tépőzárral van megoldva, tehát így végig az egész oldala nyáron tulajdonképpen tud szellőzni, és ugyanez a másik oldalt is, ezen az oldalt, ilyen kis szellőző van végig. Tulajdonképpen gyönyörű szépen átjárja a levegő a sátrunkat. Ugye itt fönt mind a két oldalt a sátornál egy ilyen tetőszellőztető van, amit külön becsukni nem lehet, csak ezeket az oldalsókat. Itt pedig ugye maga a cipzárunk van, mivel szépen be lehet húzni a sátrat, tehát szépen be lehet zárkózni.
A sátrunk az nem túl magas, de igazából pont elég arra, hogy föl tudjunk ülni, és igazából könnyedén fel tudjunk öltözködni. Ez a francia katonai sátor így néz ki álcázva, és azért is mutattam be nektek, mert rendkívül jó áron, 10 000 forintért árulja a Pisti, bár ugye említettem, hogy hibás, mert öreg már az anyag, maga a külső gyöngyvászon egyébként nagyon jó állapotú, belül viszont ez a gumírozás, mint mondtam, az öregedés miatt helyenként leválik, de ez jelentősen nem befolyásolja a vízhatlanságát. Főleg, ha lefújjátok kívülre egy impregnálóval, egy nyári záport simán kibír, könnyű maga a sátor, mint láthattátok, egyszerű és trapabíró maga a kialakítása, úgyhogy mindenkinek szívből ajánlom, tehát tényleg egy jó sátor, és igazán jó áron. 10 000 forintért manapság egy ilyen strapabíró sátrat már nem lehet kapni, úgyhogy keressetek rá a Pisti weboldalán, vagy hívjátok fel a Pistit, és a készlet erejéig biztos ki fog titeket szolgálni. Ha tetszett a videó, akkor kérlek egy lájkkal támogasd a csatornámat, ha nem vagy még feliratkozva, akkor kérlek nyomd meg a kis feliratkozó gombot, hogy értesülj a újabb és újabb videóimról. Egyébként ilyen prepper, outdoor és különböző ilyen vészeseti videókat fogtok találni az én csatornámon, úgyhogy gyertek és tartsatok velem. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, erőt, reménységet kívánok mindenkinek, sziasztok!